Szia mama, már megint eltelt egy hónap, szóval itt az ideje az összefoglalónak, hogy eddig mi történt. És nézd csak, ki csatlakozott ma hozzánk. Szia mama! Kezdjük is a beszámolót rögtön a születésnapod után, szóval február végén. Amíg Szofinál voltam és Milánékkal találkoztam, addig Alexa egy 5 hetes tájföldi utazáson vett részt. Igen, először Emiliával 2 napig Bangkokba voltam, és azután délre utaztunk. Ott 3 hétig gyönyörű strandokat fedeztünk fel. Húvárkoztunk, vízeséseket láttunk, és élveztük a napsütést. Gyönyörű templomokat láttunk, megismertük a helyi kultúrát, és még elefántot, meg másik állatokat is láttunk. Az én hónapom egy kicsit máshogy kezdődött. Alexaik ugye Tájföldön voltak, miközben én betegen feküdtem az ágyban egy hétig. Szó szerint nem tudtam felkelni. De azután március 14-től 16-áig elmentünk Szofival egy városba, ahova mindig is el akart menni velem. Kitalálod, melyik város? Pontosan, Párizs. Jaj, de jó, hogy utaztatok oda? Mi vonattal mentünk Saarbrückenből. Meglepően gyors volt. 1 óra és 50 percig tartott az út, és csak 80 euróba került fejenként. És milyen volt? Nagyon szép volt, de eléggé hideg is volt az időszak. Klasszikus helyeket néztünk meg. A Louvre-t, az Eiffel-tornyot, elmentünk a Musée d'Orangerie-be, meg a művészpiacot is megnéztük. Ha jobb idő lett volna, szerintem több időt töltöttünk volna a parkokba. Miközben mi Párizsban voltunk, Alexa hazajött Tájföldről, és elkezdődött neki az egyetem. Igen, elindult megint a hétköznapom. Sok időt töltöttem a barátaimmal, grillezzük, és a jó időt élveztük. Újra elkezdtem táncolni, de kiléptem a régi csapatból. Én pedig elmentem az egyik egyetemi barátomnak a szülinapjára, ahol először jártam K-pop buliba. És el is érkeztünk március végére, reméljük jól vagy, és Scrap is jól érzi magát. Vigyázz magadra, sok pozitív tőlünk. Találkozunk már a jövő hónapban, szeretünk, és szia!